Sziasztok, srácok! Érted? Itt fekszek, nézem a videókat. Itt vagyunk Monacóba. Nyaralunk. Minden. Jó? Nem szállás, nem anyukámnak, a barátnőjénél vagyunk. Na. Két lakik. Mi a Franciaországban van Monaco az. Érted? Így youtubozok, görgettek, hogy sortokat nézek. Azt így bejön egy videó. Én meg így végignézem a videót, mondom, jó, oké, átmegyek a csatornájukra, megnézek még egy videót. Jó, mondom, ez is jó, feliratkozok. Nem enged el erre leiratkozni, pedig volt egy olyan videó, hogy érted, promóció volt, de nem reklám, de mégis promózták, pedig az nem csinált velük semmit, az a akit ugye promóztak, szóval és így felidegesített, hogy mi van most, hogy ez, és akkor most miért? Azt ja. Ez felidegesített, azt most nem tudok leiratkozni. Miért iratkoztam fel ilyen hülye embert, mint én? Mindegy, legyen jó a nyaralásatok. És írjatok sok Grimace-séket, mert most már nem öl meg a Grimace, ugye? Tudjátok mi az a ilyen pink lötty, ami általában egy szörnyeteg elvisz. Hát nem tudom. De azért mondom, hogy írjatok, mert lehet, mert már Ohio Final Boss is megölte, meg Giga Chad is megölte. Szóval írjatok sokat, na sziasztok. És ilyen hülyék ne legyetek minden. Először mindig nézzétek meg az összes videót, hogyha valakire fel akartak iratkozni. De például olyanokra, mint Alex, vagy Warcraft, arra akkor még így oké, de hogyha úgy nézzük ilyen más külföldi videósoknak, meg pár magyar is, akkor inkább nézzétek meg. Köszönöm! Vajnak kéne egy index kép, várjál ma. Majd kitalálok egyet. Jó lesz, na. GG.